Néhány kérdésre idő van, hogyha felmerült valami, mindig az elsőnek nehéz, de az úr már meg is törte ezt a nehéz falat. Azt szeretném megkérdezni, hogy mit tud arról, hogy 1848-49 után az oroszok elvittek Szibériába magyar hadifoglyokat? Én erről csak a Hermann Robert kutatásait ismerem, és azt mondja, hogy nem. Tehát, hogy nincs ennek semmilyen nyoma. Tehát lehet, hogy elvittek, de nincsen nyoma. Semmilyen orosz cári adminisztrációban nincsen nyoma, és ugye a Hermann Robert azt mondja, hogy azok az egyezmények, amelyeket az oroszok és az osztrákok kötöttek, azok arról szóltak, hogy az osztrák-magyar, tehát az osztrák állampolgárokat, azokat nem adnak ki oroszoknak, és erre hoz több példát, hogy még olyan lengyel is volt, akiről azt bizonyították be, hogy mégse az oroszok által elfogadott lengyel területeken született, és ennek következően visszaszolgáltatták. Egyelőre én ennyit tudok. Tehát az azt jelenti, hogy ön egy forrást ismer, amelyik azt állítja, hogy nem, és nem ismeri azt a rengeteg forrást, amely dokumentumokkal igazolja, hogy igenis vittek ki, de már tudományos emberek is, történészek is vannak, akik ezt állítják. Na most az önt kérdező azt mondja, hogy szerinte Petőfi sose volt igazi katona. És a következő pillanatban ön megcáfolt, hogy nem igaz, hiszen kiképző tiszt is volt. Ezzel csak arra utalnék, hogy minden további nélkül Magyarországon előfordulhat az, hogy valaki kiülnek egy pódiumra, sokaknak messziről idejötteknek mondják a magukét, de ahhoz nem veszik a fáradtságot, hogy az általuk tálalt dolgokban legalább minimális tájékozottságot mutassanak. Sajnos a Magyar Tudományos Akadémiának fájdalmasan jellemzője ez, hogy a tudósok beülnek a maguk kalitkájába, az egész életüket végigtöltik így, és az Istennek nem hajlandóak azokat az új tényeket figyelembe venni, ami a saját helyiken kívülről érkezik esetleg. Szerintem ez nem ilyen Köszönöm egyszerű. szépen. Szerintem ez nem ilyen egyszerű, mert az, amikor ha vannak olyan források, amelyek mondjuk kiállják a forráskritika próbáját, és ilyen forrásokat nyilván van meg, mi oka lenne bárkinek nem foglalkozni ezekkel, semmiféle oka nincsen. Szerintem az, ha kiderülne, hogy tényleg elvittek, mindenki örülne neki, hogy van egy újabb tudáselemünk, de egyelőre ilyen tudáselemünk nincsen. Legalábbis a hitelesen megvizsgált források közül a történészek által, én ezt tényleg nem értek, ez a történészeknek az állítása, ott egyelőre nem találtak ilyeneket. Ha majd találnak, akkor lesz, akkor valószínűleg lesz, és teljesen rendben lesz. Ennek éppen ezért mondtam a Baraguzin esetet, hogy ez nem ideológiai kérdés, hanem ez történeti kérdés, egy olyan történeti kérdés, amelynek a tudományosságnak a kritériumait ki kell állnia. Tehát egy forrás, az, például az, hogy Széchenyi István volt Petőfi apja, ugye ezt mondtam. Ez azon alapul, hogy Széchenyi valóban leírta ezt a mondatot, hogy Petőfi, aki a fiam volt, és folytatódik. Csak hogy ez egy olyan levélben születik meg, amely arról szól, hogy Széchenyi mindennek elmondja magát, hogy ő robbantotta ki a forradalmat, ezzel ő pusztította el a hazát, ő gyújtotta föl a hazának a 4 sarkát, és így tovább, és így tovább. Vagyis nyilvánvalóan egyrészt metaforikusan érti, nem is volt Magyarországon különben, amikor Petőfi valószínűleg fogant, tehát ennek következtében ez nem tényszerűen cáfolandó. De ha nem nézzük meg, ezt csak arra hozom példának, ha elfogadunk egy ilyen kijelentést, mindenféle forráskritika nélkül, ha nem kontextualizálunk egy adatot, akkor félrecsúszik a tudás. Itt nem arról van szó, hogy bárki eltagadna valamilyen tudást, hanem arról van szó, hogy mindenfajta forrást meg kell vizsgálni minden oldalról, és a hipotéziseink azok arra valók, hogy elvessük, hogyha az adatok, a forrásaink nem igazolják vissza. Nem arra valók a források, hogy visszaigazolják a hipotéziseinket, ugye érti? Szerintem ez a tudományosságnak az egyik alapvető kritériuma. És aztán lehet, hogy igaza van, lehet, hogy vannak ilyen források. Szerintem nagyon örülne mindenki, hogyha ezek előkerülnek, ez gondolom. Köszönöm egyébként. Még van időnk de talán 2 kérdésre, attól függ. Parancsoljon! Miért nem lehet Petőfi édesanyjának egy kis csomdarabkájából kinyert DNS-t összehasonlítani
a Barguzini csontváz DNS-ével. Erre mi nem tudunk válaszolni. Nem tudok értünk válaszolni, ehhez. azért, mert Akkor a vita ellene döntve egyből igaz vagy nem igaz. azért, mert egyrészt az úgy tudom, hogy kegyeletsértő, másrészt pedig Mi ebbe a kegyeletsértő? az a hogy kegyeletsértő, hogy egy nyilvánvalóan téves, hamis, hipotézisen elinduló kutatás eredményei miatt mert ugye a Schwéger, tessék elolvasni ezeket a tanulmányokat, teljesen nyilvánvaló, hogy ez szélhámosságnak. Tehát egy szélhámosságból származik az adott adat, semmiféle valós alapja nincsen Hát igazán. 3 könyvet is elolvastam erről, és nagyon sok tény szól amellett, hogy mégiscsak Petőfi. Tehát például nagyon sok genetikai vizsgálat pedig azt mondja, egyébként a Kiszeliék által kért genetikai vizsgálatoknak a 90%-a azt mondja, hogy ez egy női csontváz, én úgy tudom. De én ez nem értek, hát nem vagyok genetikus, de bizonyára. Tehát, hogyha mondjuk 6 azt mondja, hogy ez egy női csontváz, 1 azt mondja, hogy nem, akkor miért gondoljuk azt, hogy annak az egynek van igaza? Szóval azt akarom mondani, ez megint a forráskritika kérdése szerintem, az, hogy ne a hipotéziseink igazolódjanak vissza. Tehát, hogy szerintem tök jó lenne, hogyha tényleg kiderülne, hogy tényleg ott volt, tényleg. De nagyon érdekes történet volna. Nekem semmi bajom nincs ezzel. Nagyon jó volna, hogyha kiderülne. De sajnos nem tudjuk azt mondani, hogy ez így van, mert egy csomó minden cáfolja ennek az elméletnek a hitelességét. Erre csak ezt tudom mondani. Még egy utolsó kérdés, parancsoljon. Visszatérnék ahhoz a kérdéshez, hogy Petőfi... Kincses Kovács Éva vagyok, irodalomtörténész. Visszatérnék ahhoz a kérdéshez, ami Petőfit megtartja 200 éven túl is, tehát a 21. században is az egyik világszerte legismertebb és legfordítottabb költőnk. Mondhatjuk nyugodtan, hogy Petőfi üstökös volt, hogyha ugye ezt a égi jelenséget elgondoljuk, és látjuk magunk előtt, akkor mondhatjuk, hogy nyugodtan állíthatjuk, hogy az volt. És a másik, hogy zseni volt. Ezt ön is említette, hogy kivételes tehetség volt. Azonban ezt a tehetséget tudta ő maga is, ez is elhangzott, tudatosan művelni és ápolni, és ugyanakkor megtalálta segítőit is. Azért voltak barátai, hát Arannyal, ugye végig életre szóló barátság, vagy Bemmel is hallottuk itt. Na most nagyon érdekes még a család. A testvérével, István öcsémhez, ugye van is ez a verse, aki túlélte. A fia is, ő is túlélte Petőfi Sándort, és érdekes lehet az, hogy vajon, amikor a Petőfi nevet mondjuk, és különböző, hát esetleg ismeretlen versek vagy egyebek bukkannak fel, akkor a szerzőségnek a megállapítása, hát az nagyon nehéz lehet. Ugye mindig felbukkannak ilyen különös helyeken megtalált kéziratok, hát hiszen kézzel írták le a verseiket például, vagy kézírásba terjedt, vagy szájhagyomány útján terjedtek ezek különböző variációkban. Most engem nagyon érdekel, hogyha lehetne még esetleg erről, hogy a Petőfi István és a Sándornak a fia kapcsolatáról, ha még valamit tudnánk, és láttam itt ugye, hogy Kondoroson halt meg, nekem ez egy családi szál, megmondom, mert mindegy, most nem elemzem, de szóval Békés megyei vonatkozások vannak a családomban, és valaha Petőfivel rengeteget foglalkoztam az MTA kereteiben is. Hanglejtés kutatása, szépirodalmi szövegek hanglejtés kutatásával foglalkoztam, ez most így tudom, hogy nehéz felfogni, de így van. Hát köszönöm, a testvéri kérdés. kapcsolat. Petőfi István és Petőfi Zoltán kapcsolatáról. Én úgy tudom, hogy annyit tudok erről, hogy a Petőfi István egy darabig ilyen gyámjaként működött, a Petőfi Zoltán gyámja, de aztán levette róla a kezét. Tehát egy egészen egyszerűen az történt, hogy nem bírtak vele ivott, stb. Tehát, hogy ha nem is kitagadta, de nem akart vele együtt élni például. Tehát, hogy nem támogatta, úgy tudom. De visszatérve erre, hogy talán megint jelenkor szám, csak reklám. Én magam találtam egy szöveget, és ez kicsit válasz erre, hogy a forráskritika.
25 évvel ezelőtt az 1845-ös vígeposz pályázat, amire aranyírta az elveszett alkotmányt. Megnéztem az akadémia levéltárában az ott lévő anyagokat. Ebből a Vasvári Pálét adták ki, meg az aranyét, de még van ott 2 szöveg, amelynek azért nem tudjuk a szerzőségét, mert elégették azt a borítékot, ami fölfedte volna a jeligét, mert hogy nem nyert. És az egyik szöveg, az azt hiszem, hogy Bőgősi Uram, az nem annyira érdekes, de a Barlang szörnye című szöveget én 25 éven keresztül azt akartam, hogy Petőfi legyen. Megmondom maguknak őszintén. Szerettem, mert olyan képek vannak benne. Felsorolok egy csomó mindent ezzel kapcsolatban, hogy Dömsöd Vitéznek hívják a főhőst, aki úgy hívják a Jókai regényhősét, a Dömsödi Góliát Pétert, és itt tovább. Olyan Petőfi képek vannak benne, hogy csuhaj, tehát minden stimmel, csak a kézirat nem, vagy a kézírás nem. No, de még ez se zavart, mert hogy ugye tudjuk, hogy úgy másolták át. Mert Petőfi például lemásolta a Jókainak a Zsidó fiú című drámájának a kéziratát, hogy ne ismerjék föl. Egyébként biztosan nem Petőfi kézirata. És elkezdtem nézegetni, és szerettem volna, hogy ez egy Petőfi szöveg legyen. Nagyon szerettem volna, tehát megint a hipotézis. Az volt a hipotézisem, hogy az. De nem tudom azt mondani, hogy az. Mert nem találtam rá olyan, mondjuk úgy, hogy a tudományosság kritériumait kibíró bizonyítékot, amivel azt állíthatnám, hogy ez egy Petőfi szöveg. Ezért ugye leközöltük a szöveget, mert szerintem érdekes adaléka, például ahhoz, hogy valószínűleg már Petőfinek van hatása 1845-ben is, egyébként, legalábbis úgy tűnik, meg hát magának az eposz pályázatnak, tehát az, hogy mi hogy képzelték el a komikus eposzt a korban, ez egy érdekes kulturális adalék, de nem tudom azt mondani, hogy az volna, mert túl sok a kételj. Túl sok a kételj, és ha túl sok a kételj, hiába van még 3-4, minden este fölriadok, és még mindig azt szeretném, hogy az legyen. És tényleg tulajdonképpen azért közöltem le, hogy már vége legyen ennek az őrületnek, hogy előveszem évente egyszer, megnézem, és azt mondom, hogy ez Petőfi szöveg. De azt kell mondjam, hogy nem az, vagy nem tudom, hogy az valószínűleg nem az inkább, mint az. Mellesleg ez egy szakmai, tehát sokakat megkérdeztem a szakmába, hogy látják, kéziratot, hogy ismerik föl. Ugyanis a tudományosságnak nem magányos munka, vagy nem csak forráskritika, hanem egymással való vita, egymást cáfolása, egymás kiegészítése. Soha nem úgy van, hogy ülünk otthon, aztán kitaláljuk, hogy ez hogy van, hanem bizony ezek megméretnek különböző fórumokon, különböző informális és formális fórumokon ezek a tudáselemek, és ami kiállja a próbát, legalábbis időlegesen, mert persze még az sem biztos, hogy örökre, akkor az rendben van. Ez nem állta ki a próbát, viszont lett egy újabb komikus eposzunk, mert csak ezt mondom. Ez végszónak is nagyon jó volt, köszönöm szépen. Köszönöm szépen a figyelmet, megtiszteltek a dolgokat.